Azért sietek, mert pontosan 10 órakor megnézhetem azt a festményt, ami pár éve 240 millió forintért kelt el egy árverésen. Csontváry képe rekordtartó, még soha nem fizettek többet Magyarországon festményért. Ezért is titok, hogy kinek a falán lóg, és ezért is kivételes a pillanat, hogy megnézhetem. Csontváry Traui tájképe. Nekem is az jár a fejemben, ahogy így szemtől szemben állok a képpel, mint 10-ből 9 embernek. Lenyűgöző, megható, aprólékos, de meglepően pici kép. Csontvárynak vannak igazán hatásos nagy festményei, például Pécsett a múzeumban, és mégis ez a pici tájképért 240 millió forintot. Hogy tetszik? Most őszintén az első gondolat az, hogy ez ekkora? Neked nem volt ilyen gondolatod, hogy de nem nagyon. Nem, szerintem ez a kép, ez egyszerűen tökéletes, tehát ebben minden benne van, amit a Csontváry tudott. Nyilván, amikor ránézel egy képre, akkor megnézed egészben, de utána, amit én igazán szeretek, hogyha közel lehet menni egy képhez, és én is ezeket az apró, nagyon finom ecsetvonásokat szeretem. Nézd meg, hogy tehát ilyet, egy-egy folt vagy egy-egy motívum, az valójában hány fajta színből áll össze. Hát nézd meg, hogy ez, ami itt tükröződik, a lámpafény, az nem csak egy sárga szín, hanem abban van narancssárga, van okker, milliófajta színből áll össze egy-egy motívum. És ez csak akkor látszódik, hogyha tényleg odamész hozzá közelről, és elkezded egyre alaposabban nézni, és egyre több mindent fogsz benne felfedezni. Nagyon jó. Én most elkezdtem érteni azt, hogy neked miért fontos ez a kép. Most akkor megpróbálom azt megérteni, utána járok, hogy másoknak miért, tehát hogy miért van az, hogy ez a kép bizonyos embereknek minden pénzt megér. Virág Judit és Kellen Anna. Galériájukat a legnagyobbak között tartják számon a magyar aukciós piacon. Náluk került leütésre az előbb látott rekordáron elkelt Csontváry kép. 240 millió, ha senki többet? Harmadszor! Ha érteni akarjuk a Csontváry körüli óriási lelkesedést, a legjobb náluk kezdeni a kérdezősködést. Juditék éppen árverésre készülnek, valószínűleg munka közben találom őket. A neves magyar festő, Kádár Béla most felbukkant festményét készítik fel éppen az aukcióra. Ott van. De ez így jól látszódik. Jó. Szia! Meg lehetne nézni UV-val. Csak picit zavarok. Nem akarok én zavarni. Most mit csináltok? Tanakodunk. Hogy? Hát, hogy hova rakjuk a kiállításom. Hogy megnézzük a szignót, meg a képet UV-lámpával. De azon már túl vagytok, hogy csekkoltátok, hogy igazi-e, ugye? Persze. És ez milyen hosszú Különben folyamat? nem kerülhetnek kiállításra. És milyen hosszú folyamat ez? Hát ez egy hosszú, ez egy több hónapos folyamat, és egy nagyon összetett folyamat, és rengeteg szűrőt alkalmazunk ilyenkor. Nagyon hosszú út vezet egy megtalált kép aukcióra jutásáig. Anna épp azt meséli, hogy erről a festményről már 2 évvel korábban is tudtak, de hónapok levelezése kellett csak ahhoz is, hogy Anna személyesen megnézhesse a képet. A tulajdonosok nem véletlenül voltak bizalmatlanok. Sejtették, hogy értékes műtárgy van a kezükben, és megfelelő szakemberre akarták bízni. Ezután is még egy újabb év telt el, mire az amerikai család úgy döntött, hogy aukcióra küldi a képet. A döntés után következik az egyik legizgalmasabb fázis. Meg kell határozni a kikiáltási árat. Ez a kép. Miért annyi, amennyi? Hát nyilván figyelembe kell venni azért az elmúlt éveknek a tapasztalatait. Ami Tehát, hogy az egy viszonyítási pont. Igen. Akkor még azt is figyelembe kell venni, hogy mennyire van ugye a szakirodalomban ennek nyoma, mi a provenienciája. De hát ezt az Anna kutatta ki, hogy hol volt ez reprodukálva, milyen katalógusokban. Ahhoz, hogy ezeket a legendás nagy árakat elérjük, amiről mondjuk így hallanak mások, ez nagyon-nagyon sok tényező szükséges. Tehát, hogyha ez egy olyan gyűjteményből származik, ami egy ismert vagy egy híres gyűjtemény, akkor azért az emel valamennyit. Néhány évvel ezelőtt egy hasonlóan különleges Kádár Béla képet árvereztek, ami egykor a híres olajmágnás Paul Getty gyűjteményét is gazdagította jó ideig. Kádár Béla a 20. századi magyar avantgárd meghatározó művésze. Már az 1920-as években bemutatkozhatott Amerikában, így nem véletlen, hogy egyes képei a tengeren túlra kerültek. 80 millió, ha senki többet. Harmadszor!
Ha alig néhány éve ekkora volt a verseny azért a képért, joggal számíthatnak a mostani árverésen is hasonló sikerre. Nagyon-nagyon fontos tényező volt, hogy pontosan tudtuk, hogy a Getty család leszármazottaié volt a kép, kint volt a Getty Múzeumban. Az mennyit emel egy képen? Tényleg most nagyon anyagiasan. Mondjuk ezen a képen, tehát konkrétumokról beszélve. Hát szerintem ezt nehéz így lebontani egyesével, mert ugye itt az összes tényezőt figyelembe vesszük, hogy egyáltalán mit ábrázolj, mekkora a méret, milyen a technikája, és akkor ezekből kapunk egy ilyen komplex képet. És milyen a kvalitása. Milyen a kvalitása, ez egy döbbenetesen erős kép. Úgyhogy mindent összevéve ugye vitatkoztunk azon, hogy mennyi legyen, de a végén 40 millió forintban állapodtunk meg, hogy az lenne egy méltó kikiáltási ára ez a műhöz, és a becsértéke az 70 és 90 millió forint közé tettük, kiindulva az előző Kádár Béla eladásokból. Ez tehát azt jelenti, hogy a licit 40 millió forintról fog indulni az aukción. A becsérték tulajdonképpen egy jelzés a vásárlók felé, hogy szakértők szerint milyen értékű a kép, de a leütés végül eltérhet ettől a sávtól. Kevesebb is és több is lehet egy-egy képára. Jó, nekem azt szűrődik le mindabban, amit most itt megbeszéltünk, hogy anélkül, tehát hogy persze ez nektek most feltáll a spanyol viaszt, figyeljetek. Tehát, hogy anélkül, hogy az ember pontosan ismerne egy művészt, illetve annak az életművét, és a képnek a saját történetét egészen egyszerűen nem is lehetne belőni, hogy mi mennyit ér. Tehát, hogy csak mindezek együtt tudnak kiadni végül egy valós árat. Mertek tippelni ilyenkor, vagy nem? Nem mertek? Nem, mert egy aukción bármi megtörténhet. Hamarosan kiderül, hogy Judit és Anna jól becsülték-e az árat, a vevőknek mennyit ér Kádár Béla. Hogy megértsük a gyűjtés mozgatórugóit, találkozót kértem az egyik legnagyobb magyar gyűjtőtől. Pák Imre magyar származású amerikai üzletember. A legnagyobb munkácsi gyűjtő, aki sosem sajnálta a pénzt, ha egy-egy árverésen munkácsira lehetett licitálni. Imrével Pécsett találkozunk, ahol éppen az ő gyűjteményéből nyílt kiállítás. Ez egy ikonikus kép, ezzel nőtt fel minden magyar gyerek. Tulajdonképpen Magyarországon a képet soha nem látták. Hát igen, csak tanultunk róla. Van egy tanulmány, ami látható volt a Nemzeti Galériában, de mindenki erről a képről álmodozott, én is, úgyhogy sikerült megvennem, és be is mutattuk. Emlékszik, mit érzett, amikor előkerült? Ugye akkor már jó ideje gyűjtöttem munkácsi képeket. Hát akkor már legalább egy jó 10 éve gyűjtöttem a munkácsi képeket. Hát ez egy olyan főnyeremény, mint az olimpián az ember egy aranyérmet nyerne. Síkfutásban például. 100 méteren. Hát igen, ez nagyon érdekes. De szereti? Én nagyon szeretem. Mit szeret benne? Hát szeretem azt, hogy nézzen rá erre a képre. Van ezen a képen nem szerethető rész? Nincs. Kicsit talán rendezett ennek az inas fogai. Hát azért inas, és azért rendezetlen, nem csak a szája, de az egész szoba belseje is, mert inas. Szerintem Munkácsi valahogy saját magát ábrázolta. Munkácsi rossz tanuló volt, ezért asztalos inasnak küldték, de hamar kiderült, hogy tehetséges festő. Hihetetlenül tudatosan képezte magát, megkockáztatom, hogy egy idő után Munkácsinak célja lett a legismertebb festővé válni. De vajon mi kellett még ahhoz, hogy a mai napig ennyire ismert és értékelt festő legyen? Munkácsi képe nagyon drágák voltak, és Amerikában voltak a gazdag emberek a 19. század végén. Mert hogy ő egy nagy festő volt, ismert festő volt. Ő celeb státuszt élvezett Amerikában. Értjük, tehát, hogy Munkácsi azért Amerikában van, mert celeb festő volt, mindenki akart egy Munkácsit, de maga szerint mi a titka? Elsősorban a tehetsége. Jó, de abból voltak egy csomó. De nem annyira tehetségesek voltak, mint Munkácsi. Nem szabad elfelejteni, hogy Munkácsi fiatal korában megnyerte a Szalonnak a nagy aranyérmét. És ő egyik napról a másikra világsztár lett. Tehát Berobbant. Na most többen nyertek, berobbantak, aztán eltűntek. Munkácsi nem tűnt el. 2 tényezője van ennek. Az egyik egy hihetetlen sikeres és ügyes menedzsere volt, Sedelmaier. Aki úgy felépítette, gondolom. Akinek komoly amerikai kuncsafjai voltak, és tulajdonképpen rajta keresztül bemutatta Munkácsit Amerikának, a gazdag Amerikának. Ez az egyik, és egy non-profi menedzselte, úgy menedzselte Munkácsit, mintha egy hollywoodi sztár lett volna.
De ez nem volt, még akkor sem volt elég, hanem volt még egy felesége. Aki a PR menedzsere volt. Meghatározta, hogy kik jöttek a szalonjukba, hetente 400 embert is meghívott, de a listát ő rakta össze. Úgyhogy ez egy csapat dolgozott. Ez egy csapatmunka volt, tulajdonképpen nagyon egyszerű. Ahhoz, hogy az ember világhírű sikeres festőművész legyen, arra tehetség, igen, egy jó menedzser és egy hozzáértő feleség. Erre van szüksége. Vagy férj, ha az illető nő esetleg. Hát, tehát esetleg minden esetre úgy is működik. Tehát akkor még egyszer címszavakban. Tehetség, menedzser, feleség vagy férj, ugye? Viszont Csontvárinak nem volt menedzsere, sőt felesége sem, aki heti 400 vendéget hívott volna a szalonjába. De vajon tehetsége volt-e? Sokan mondták rá, hogy dilettáns, sőt azt is, hogy őrült. Átugrom a pécsi Csontvári tárlatra, hogy választ kapjak a kérdésre. Nagy András esztéta. A Pécsi Múzeum osztályvezetőjeként napjait Csontvári festményei között tölti. Dilettáns vagy zseni? A Csontvári kapcsán mindig fölmerül ez a kettősség, Nyilván. És egy nagyon vékony vonal választja elő tulajdonképpen egyiktől és a másiktól, abból a szempontból, hogy nagyon sok olyan kép van, amiben az ember úgy érzi, hogy billeg az értelmezés. De egy képen belül? Hát egy képen belül úgy, hogy mondjuk például a Zrínyi kirohanás a képen, az nagyon sokáig vitatárgya volt, hogy ez egyszerűen egy ilyen szándékos történelmi festészetnek a paródiája, vagy egyszerűen egy ügyetlen kép, ami nem sikerült. És ezért aztán a Csontvári egész életművébe valahogy, és a befogadás történetébe is beleíródik ez a billegés. Ami izgalmas, hogy ezt a saját népszerűségét a Csontvári ő maga próbálta kidolgozni. Tehát ennek az egyik része volt az őrültség, amit vele kapcsolatban nagyon gyakran elmondanak, de tudni kell, hogy a 19. században megjelenik a zseni fogalom nagyon erőteljesen, ami előtte nincsen. A Csontvári kapcsán mindig ez a meg nem értett művész jön elő, megjelenik a zseni, és a zseninek egy kicsit, mint a társadalomból kívülállónak jön attribútumként az őrültség, mint póz. És valószínűleg a Csontvári ezt a legendáját tudatosan dolgozta ki. Ha ő maga találta ki az őrült mítoszt, bátran kijelenthetjük, hogy mégis volt menedzsere, saját maga. Ugyanilyen tudatosan igyekezett fenntartani az utazó művész látszatát is, pedig András állítása szerint könnyen lehet, hogy sokszor képeslapokról dolgozott. Ráadásul nem a festészetből élt, hanem saját patikája bevételeiből. Képeit soha nem adta el, nem is volt rá szüksége, mert nagyra törő tervei voltak az életművével. Mivel így nem voltak vásárlói, nem forgott a neve, és nem ismerték a kortársak. Így halála után kisebb csoda kellett, hogy ez az egyben tartott életmű ne semmisüljön meg. És mivel a csoda megtörtént, lassacskán elismerték, igaz csak a halála után. Csontvári Kostka Tivadart ma úgy ismerjük, mint az egyik legnagyobb magyar festő. De azt vajon hányan tudják, hogy az egyik leghíresebb képe, például a Magányos Cédrus, kerülhetett volna a teherautók ponyvájára is, mert olyan jó volt a vászon minősége, hogy a szállítóipar licitált rá. És ekkor lépett a képbe Gerlóczy Gedeon a megmentő, aki a saját vagyonából sokat áldozott arra, hogy teherautók oldala helyett kiállítóterekbe kerüljenek a képek, és talán neki is köszönhető, hogy már a Csontvári bizonyos képei több mint 200 millió forintért kelnek el az aukciókon, és ez abszolút rekord. Eljöttünk Gerlóczy Gáborhoz, aki Gedeon a megmentő leszármazottja, és maga is nagyon sokat tett a csontvári kultuszért. Gerlóczy Gábor festőművész, a csontvári hagyatékot megmentő Gerlóczy Gedeon rokona. Szia Gábor! Végre ideért! Ó, benn vagyunk a műteremben. Megérkeztünk. De szép dolgok. És itt vannak neked a csontvári dolgai? Itt vannak, úgyhogy mindjárt hozom, fölmegyek érte. Jó, addig én leülök, belenézek ebbe. Foglal helyet. Gábor még csak most hozza a legértékesebb dokumentumokat, de már itt az asztalon is, ahogy körülnézek, csodákat találok. Van itt például egy régi vendégkönyv az egyik csontvári kiállításról, hihetetlen bejegyzésekkel. De hogyan is került képbe a Gerlóczy család? Csontvári 1919-ben meghalt. Nem volt örököse, és műtermének új bérlőt kerestek.
Gerlóci Gedeon fiatal építészként éppen egy ilyen teret keresett, így akadt teljesen véletlenül Csontvári egykori műhelyére. Gedeon besétálva szinte belerúgott a magányos cédrusba. Valami magával ragadta és nagy lépésre szánta el magát. A hagyatéki árverésen megszerezte a festmények jelentős részét, amelyekre egyébként sokan licitáltak. A többiek jobbára azért, hogy az erős vásznat kocsiponyvaként használhassák. Megvette, és onnantól odáig, hogy Csontváry Magyarországon több mint 200 millió forintért kell el, hogy ott ő mit csinált, hogy robbantotta be azt a festőt ebbe az egész történetbe, aki egyébként meghaladta a korát bizonyos szempontból, és azért nem tudott beilleszkedni, és nem ismerték el. Tehát a Gedeon bácsi mit csinált, amitől elismerték? Igen. És egy gyönyörűen felépített művészet marketinget csinált, mert amikor megvette, akkor ennek először a tárolással kellett foglalkozni, hogy elvigye onnan. Hát ez nem kis nehézség, mert a bábek is rövid oldalára tekerve több mint 4 méter, súlya majdnem 200 kg, most ebből volt kapásból 5 darab. Jött a következő, hogy hogyan tudom ezt megismertetni a közvéleménnyel, mert vagy üzleti céllal vette, vagy nem, mindenképpen ezt be kell vezetni. És hogy csinálta? Amikor Gedeon elkezdte felépíteni ezt a brandet, az volt az elképzelés, hogy keres egy szakírót, egy művészettörténészt, először írat vele. Lev Ferenc akkor jelentkezett nála, hogy úgy hallotta, hogy megvette az árverésen a gyűjteményt, és szeretne írni Csontváryról. És így indult el az egész? Így indult el. Lev Ferenc indította el tulajdonképpen az írásával ezt a csontvári mítoszt. Na de hogy tudta? Úgy tudta, hogy Gedeon akkor nem csak a képeket mentette meg, hanem az írásos dokumentumokat is. Tehát közösen vagy külön-külön leültek, és a dokumentumokból előásták Csontváryval kapcsolatos élettörténeti adatokat. Gábor kezei közül sorra kerülnek elő az érdekesebbnél érdekesebb dokumentumok. Szép lassan megértem, hogy miért és hogyan kezdte el a szakma is elismerni Csontváry munkásságát. Egyre több véleményvezér, vagy ma úgy is mondhatnánk, hogy influencer kezdett el beszélni a festő tehetségéről, a festmények művészi értékéről, egyre erősebb hírnevet építve Csontvárynak. Tovább kutakodunk a titkos bőröndben. Füzetek, feljegyzések, meghívók kerülnek elő, a festményekről készült első fényképek üvegnegatívjai, vagy például ez a fotó egy fontos csontvári kiállításról. Különben ez az 1963-as Szépművészeti Múzeumi kiállítás, amikor teljes mértékben elfogadottá vált a szakma számára. Ez vége, tehát ez a marketing akció vége. Nem a vége a Csontváry Múzeum. Tehát itt már a szakma is elismerte, és a közönség is abszolút mértékben befogadta, megszerette. Ahogy egy festő neve jól csengő lesz a műtárgypiacon, természetesen megjelenik a hamisítás. Persze azért az értő szemek már ránézésre ki tudják szűrni, hogy egy képpel érdemes-e foglalkozni, vagy nem. Amikor előkerült a kép, volt kétség, hogy eredeti-e? Ez egy villámcsapás volt, tehát az én pályámon nagyon ritka egy ilyen találkozás és egy ilyen érzés, hogy amikor kibontják a képet a csomagolóanyagból, akkor tudod, hogy ez az, amire vártál. Évek óta, évtizedek óta, mert ez egy annyira egyértelműen kérdést fel nem vető kép. Ráadásul ugye ez egy ciklusnak egy hiányzó darabja, tehát amikor a kép előkerült, akkor azon túl, hogy földbe gyökerezett lábbal tényleg ámultunk, és ilyenkor az embert a víz kiveri. Tehát tudtad, hogy megvan? Tudtam, hogy megvan az a hiányzó darab, amit az irodalom keres, mert hogy ez szerepel az irodalomban, csak nem lehetett beazonosítani, mert nem volt róla fotó. Molnos Péter művészettörténész a sokáig hamisnak tartott vörös portréról hosszas nyomozás után kiderítette, az valójában igazi, eredeti csontvári festmény. A hamisítvány kérdés Csontvárinál, ez egy tök izgalmas kérdés, hogy miért lehet azt gondolni, és nyilván nem véletlenül ezelőtt a kép előtt kérdezem, hogy miért lehet azt gyanítani, hogy hamisítvány. Hát ez egy különleges történet ez a kép. Ez egy korai kép, és ezen még az ő őrültsége például nem látszik, ami sok ember számára egy védjegyet jelent. És valamiért ez a kép, ez egy rossz sorsot futott be. Egészen 1947-ig ezt eredeti Csontvárynak tartották, akkor volt egy vizsgálat, és akkor a művészettörténészek egy csoportja ráütötte a hamis bélyegzőt. De miért? Mi volt az ok?
Ezt nem tudjuk. Innentől kezdve elfeledkeztek róla, ott lógott a Nemzeti Galéria raktárába, és senki sem kutatta ki a történetét. Amikor én ezt megtaláltam, egyrészt egy 1936-os képes heti labba ezt reprodukálták, ezt a képet, úgyhogy szerepelt a Ernst Múzeum 36-os kiállításán, mint csontvári kép, és kiderült, hogy ezt már 1933-ban a Szépművészeti Múzeum megvásárolta, mégpedig egy nagyon jó gyűjteményből, ahonnan 2 másik csontvári is bekerült a múzeumba. És most ezen tények alapján egészen biztosan mondható valamiről, hogy nem hamisítvány? A tudományban ugye nehezen mondunk 100%-ig valamit, én meg vagyok róla győződve, hogy ez egy eredeti csontvári önállókép, és ma már úgy gondolom, hogy egy tudományos konszenzus is van emögött. Persze a végső bizonyíték, ha nagyon precízek akarunk lenni, az lenne, ha lenne egy fotónk, ami éppen festi Csontvári ezt a képet, de én azt hiszem, hogy ez nyugvópontra jutott ez a kép, és ez most már bekerül az életműbe. Ráadásul egy igen kevés darabból álló életműről beszélünk. Molnos Péter elmondta nekem, hogy kevesebb, mint 80 Csontvári képet ismerünk. Amiből pedig kevés van, az értékes. De ami még izgalmasabb, hogy könnyen lehetnek még lappangó művek valahol a világban. 1945-ben az orosz csapatok úgynevezett gazdasági tiszti bizottsága, amely a múzeumokból és a magángyűjteményekből való szerzeményezéssel foglalkozott, az nagyon sok csontvárit vitt el az országból, és nagyon jelentős művek vannak még az egykori Szovjetunió területén. Itt az idő, hogy megnézzük az elméletet a gyakorlatban is. Jöhet az aukció, a hely, ahol a legendás árak születnek. Azon gondolkodom, hogy vajon lehet-e, hogy csak a licitálás hevében szöknek egyre magasabbra az árak. Megnézem, hogy a korábban látott Kádár Béla kép hogyan szerepel ma este. Pillanatokon belül kezdődik az aukció, emlékeztetőül a kikiáltási ár 40 millió forint. És most jön a fő tétel, amit vártunk. Itt van a Kádár Béla festmény. Újabb címlapképünk. Kép már 1928-ban a New York-i Brooklyn Múzeumban ki volt állítva, majd Philadelphiában, majd San Diego-ban, majd az amerikai Phoenixben is, és a katalógusban láthatják, hogy hány amerikai újság méltatta Kádár Béla képét. 40 millió forinton indul a licit, és 40 millió. 85-nél vagyunk, és a 90-es ajánlatot is megkaptuk. 100 millió. 110 középen első sor. 110 először, 110 másodszor, és 110 millió, hölgyeim és uraim, ha senki többet, harmadszor. 110 millió forint, 28-as társa. Egy aukció hangulata magával ragadja a vásárlókat, és ez a felfokozott lelkiállapot biztos, hogy szerepet játszik az árképzésben, de azért ez önmagában nem lenne elég. Csontvári példáján is látjuk, hogy a tudatosság, a magas szintű szakmai tudás és a művészetmenedzsment is fontos alkotóelemei az értékességnek. Az valószínűleg nem jelenthető ki, hogy Csontvári lenne a legjobb magyar festő, de feltehetőleg ez a kategória sem létezik, hogy legjobb magyar festő, de az tény, hogy a képei per pillanat a legdrágábbak között vannak. Egy erős mítoszt épített maga köré az életében, ezt a mítoszt az utókor tovább építette, és ez a legenda máig sok műértőnek és műkedvelőnek nagyon fontos, a kiváltságos néhányaknak pedig minden pénzt megér.